and gentlemen, we have been looking forward to it, and finally, now it's our turn. Dear guests and dear participants, it's a real honor for us to be in front of you in Kecskemét with our 8 supersonic aircraft display. Hölgyeim és uraim, Szavas kapitány szól önökhöz, a török csillagok kommentátora, és néhány szót szeretne mondani a török csillagokról itt Kecskeméten. Our display for today will last approximately 21 minutes, and also they will perform 21 maneuvers. Now, after getting permission from the tower, they are all lining up in the runway. 21 perc, 21 manőver, és végig figyelhetik ezeket. Most repülnek, mennek éppen starthoz a gépek, a török csillagok gépei. And after lining up in sequence, they are making the final flight controls. Most a felszállás előtti utolsó kontroll történik. Formation takeoffs in sequence, 3 after 3, and after them 2 aircraft. Felállnak az induló formációba 3-3-2 repülőgép. With the command of their leader, they are making the final engine checks. A formáció vezetője az utolsó ellenőrzést végzi. Ladies and gentlemen, 8 supersonic aircraft, having the ability to fly faster than the sound speed, are ready for takeoff. Hölgyeim és uraim, a 8 szuperszonikus repülőgép kész van az indulásra. Afterburners in and the action begins. The first 3 is in formation takeoff. És az első 3 started their takeoff rolling. És most jön a következő 3. And finally, the other 2 aircraft. És most Now they release their brakes and they take off roll. Készülnek a starthoz. Fékeket oltottak és startolnak. First of all, at the beginning of our display, you will watch 8 aircraft together in close formation, performing different maneuvers. After the separation of solos, you will watch 4 different groups coming one after another in a perfect sequence. Először is azt fogják látni, hogy különböző szekciókra oszlik majd a 8 repülőgép, és egyik manővert a másik után fogják majd végrehajtani. One of the groups is a star maiming, 4 aircraft formation. The other one is a payroll solos number 5 and 6, and the next one is a payroll solos number 7 and 8. And finally, sometimes you will see a single aircraft showing the high performance of NF5 to you. Először a vezérgép és a 4-es kötelékben, aztán jön egy pár, a
a szólóval, az 5-ös és 6-os géppel, és a következő pedig szintén egy páros lesz, a 7-es, 8-as géppel, végül pedig egy egyedüli szóló repülőgépet látnak majd. Kecskemét egyik különleges etarokçilagok számára. Most figyeljenek! Itt otthon érezzük magunkat, a meleg fogadtatásért cserébe. Mi mindig igyekszünk a legjobb bemutatót tartani. Ezt ígéri Captain Savas, vagyis Savas kapitány, a török csillagok kommentátora, ezt a magyarul. Our stars, the pride of Turkish public and representing all the pilots in Turkish Air Force, the ambassadors of Turkish Air Force are forming Victor formation and they will be with you within few minutes. Prepare and get your cameras ready every time. Don't forget to listen to me while you are enjoying the show. Otherwise, you may miss nice shots. Azt kéri tőlünk a kapitány, miután mondja, hogy a török csillagok a török közönségnek a büszkeségei és a török légierő pilótáit reprezentálják, valamint a török légierő kvázi nagykövetei, hogy készítsék a kameráikat és figyeljenek mindig, mert ő el fogja mondani mindig, hogy mi történik és melyik oldalon hol látható az a show, amit éppen látni érdemes, vagy fényképezni. Now it's showtime. Turkish stars, the follower of our great leader Mustafa Kemal Atatürk are coming on your right hand side in Victor formation. Kérem nézzenek jobbra. They are now coming in Victor formation on your right hand side. Jobbról győzelmi alakzatban érkezik majd a török csillagok. Kb. 15 másodperc és itt vannak, sőt már láthatók is, ha egészen messze jobbra néz valaki.